Simone de Beauvoir francia írónő megfogalmazása szerint az ember nem születik nőnek, hanem azzá válik. Hölgyeim, felkészültek? Kezdhetjük a nővé változást. De mit jelent nőnek lenni? Hát egy csodát. Először is tisztázzuk a fogalmakat. A lexikont fellapozva a férfiasság címszó alatt erő, bátorság, érett gondolkodás szerepel, míg az asszonyiság a lágy érzelmek szeszélyességében nyilatkozik. Szerintem attól nő egy nő, hogyha a belső tulajdonságai kifelé sugároznak. A szeretet elfogadásában és a szeretet adásában van a nőiesség. A 20. században a nő, mint fogalom, gyökeres változásokon ment keresztül, hiszen az 1700-as években még azt is megkérdőjelezték a férfiak, hogy az asszonyállatnak van-e lelke, majd el is döntötték, hogy nincs. Azonban a sok év elszánt harca az egyenjogúságért meghozta az eredményt. Mára van választójogunk, karriert építünk, és férfiasan megálljuk helyünket, mind a munkahelyen, mind a család keretein belül. Kétféle szerepet kellene, hogy betöltsön egy nő, az anyaságot és a párkapcsolatban a nőiességet. Női szerep az anyaság. Maradjon meg nőnek a nő, és még ha férfi munkát végez akkor is, de amikor nőként éli az életét, akkor élje meg nőként, és örüljön annak. A nőiesség megélése évezredes szimbólumokra támaszkodik. Különböző sztereotípiákhoz kötjük, mint például a szépség, gyengétség, elegancia, anyaság, gondoskodás, báj és kedvesség. De mihez, illetve kihez kötjük ezeket a fogalmakat? Lapozzuk fel ismét a lexikont. Példakép: mintául választott személy, akiben a példaképválasztó különösen értékes, számára vonzó tulajdonságokat érez meg vagy ismer fel. Külső jegyeket vár el az ideáltól, vagy egy komplex ember. Mindenkinek más az ideálja. Ne akarjak 50 kilós szupermodell lenni. Az a fontos, hogy elfogadjam magam olyannak, amilyen vagyok. Még meg sem születtünk, és már kislánynak nevelnek bennünket. Rózsaszínbe öltöztetnek, majd megkapjuk az első babánkat. 3 évesen már tudatában vagyunk női szerepünknek és a felé támasztott elvárásoknak. Határozott elképzelésünk van a jövőbeli pályánkat illetően is. Királykisasszonyként válni a királyfit, és boldogan élni valahol az Óperencián túl. Majd az évek haladtával mindez egy kicsit módosul. A műsor támogatója a Csontbarát K2 Forte osztógyártója, a Quantum Pharma Kft.